Hát ezt nem le kell borítani, most hozták a vendégek, ez az ő könyvük, hát ezt nem reklámozhatjuk, csak úgy, ez egy üzleti termék. Hogy? Az a címe, hogy csináljunk pénzt, azt azért elmondom, csináljunk pénzt, és a szerzői ide vannak írva. De a legaljára, Dr. Gyenge Balázs, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ő közgazdaságtudományok doktora Szent István Egyetemen. Oktat, és Vide Imre pedig befektető. Igaz? Hát tréner, tanácsadó is. Tréner, tanácsadó. Így van. Na most, megkérdeztem, hogy milyen autóval jöttek? Hát szerintem az öltönyük az nem elég drága. Ez mennyi? Hát ez nincsen 100 000 forint. Ilyen elidejövés tanácsot adni. Milyen autóval jöttek? Most ide? Most. Ez számít egyébként, hogy milyen ha nem azt mondja nekem, hogy Bentley-vel, akkor azt mondom, hogy miért adnak másoknak tanácsot, ha maguknak sételik egy Bentley-vel. Nem, sajnos nem Bentley-vel érkezik az ember egyébként, de a könyvnek sem ez a mondani valója, hogy hogyan lehet egy Bentley-t egyébként egy Bentley-t megszerezni, leginkább arról szólna a könyv is, hogy hogyan lehet azokat a napi gyakorlati tanácsokat, vagy napi gyakorlati tapasztalatokat összerakni, az ember össze tudjon spórolni annyi pénzt, hogy el tudja legalább indulni, és ne érezze magát veszélyben, hogyha mondjuk egyáltalán a gázszámlája megemelkedik, vagy adott esetben a devizahitele. Tehát ezekről szól a könyv leginkább, hogyan csináljunk pénzt. Hogy utána az első 1-2-3 millió után hogyan jön a 20. 30. az majd lehet, hogy egy következő részben. Igen, de második részben. Így van, abban itt állunk, ugye a legolcsóbb, de egyébként a cél nem az lett volna most, hogy a klasszikus sikerirodalmakból meg tudjuk mutatni azt, hogy hogyan lehet 100 milliókra szert tenni, hogyan lehet napi szintű gyakorlati tanácsokat úgy használni, hogy az ember, ahogy a könyvben is szól, végre egy könyv, ami arról a bizonyos első 1 millióról szól. Tehát hogyan lehet megcsinálni azt, hogy legyen pénz a bankszámlánk, hogyan érhetjük el azt, hogy ne folyamatos... Nem úgy kell megcsinálni, hogy kevesebbet költsünk, mint amennyit keresünk? De így kell, csak ugye a legtöbbször az emberek két módon tudnak pénzhez jutni. Az egyik módszer az, hogy ugye többet dolgozunk, a másik módszer pedig az, hogy kevesebbet költünk, és a kevesebb költés az sokszor nehezebben szokott menni, így inkább mi azt szoktuk javasolni, hogy spóroljunk egy kicsit, de nem biztos, hogy úgy kell spórolnunk, hogy lemondunk dolgokról, hanem sok szolgáltatást olcsóbban veszünk igénybe, vagy kedvezőbben. És leginkább a könyv is erről szólna, hogy hogyan tudjuk a napi szinten használt pénzügyi megoldásainkat olcsóbbá tenni, a bankszámlánkat, a biztosításunkat, a hitelünket. Ugye az elmúlt időszakban nem volt ritka az, hogyha valaki svájci frank alapon vette fel a hitelét másfélszerezett, mondjuk egy japán ember meg is duplázhatta az ember a törlesztést, azért az nem kevés spórolás, hogyha ezeket valamilyen módon ki lehet védeni. És az emberek általában nem is gondolnák, hogy a mindennapok során mennyi olyan pénzt dobálnak ki az ablakon, ami más formában egy kis odafigyeléssel, egy kis pénzügyi stratégiával hát megtakarítható lenne, és ezekből a megtakarításokból, ezekből a mindennapi lehetőségekből össze lehet rakni egy olyan kis tőkemagot, ami a következő lépésnek lehet az eleme. És ezek a lépések összeállnak egy olyan objektív életpályatervé, egy olyan stratégiává, amely mindenki számára egy követhető példa. Hát erről is szól a könyv. Na de például, tehát mit jelent ez? Mert milyen kiadásai vannak az embernek? Hát ugye vannak a közszolgáltatók, akik benyújtják a számlákat havonta. Mondok egy egyszerű példát ehhez. Bankszámla és bankszámla között sokszor havi szinten használati módtól függően 5-10 000 forint különbségek vannak, ha egy évre vetítem, az azt jelenti, hogy közel 100 000 forint. Hogy kell ezt érteni, hogy egyik bank többet számol föl? Attól függ, hogy mire használom. Tehát nagyon sok visszajelzés érkezett a könyvolvasóitól, hogy beszaladt a bankjába, kicsit rendbe tettem, volt több cég is eleve, meg több magánszemélyes számla, és ilyen éves szinten 100 000-es nagyságrendeket spórol csak azzal, hogy átnézte és nem felejtette ott magát valahol. Az a baj, hogy nagyon sok ember ott felejti magát egy szolgáltatónál, és mondjuk egy kötelező biztosítást ugye mostantól már nem kell, de nem tesz át máshova. Két lehetőség van, hogyha megvizsgálom a pénzügyeimet, vagy ugyanazt a szolgáltatást megkapom jóval olcsóbban, vagy ugyanazért a pénzért kapok sokkal több szolgáltatást, vagy rájövök, hogy enyém a legjobb, és nem járhatok rosszul, hogyha megvizsgálom. De ez csak egy a többi közül, nem beszélve még a befektetésekről, a hozamokról és a többiről, ami 1-1% az
éveket jelenthet egy megtakarítási időszakban egy-egy százalékkal. Mit jelent több ez a hozam. bankszámla? Tehát akkor most nem a folyószámláról beszélnek maga a folyószámla is. Arról is. És akkor még nem jött elő egy biztosítás. És De ugye miben? Tehát, hogy esetleg nagyobb kamatot adnak máshogy a vagy kedvezőbbek a kondíciók, olcsóbbak a Ahogy szokták számlavezetési mondani, díjak. pénzügyi szférában rossz pénzügyi megoldás nincsen, tulajdonképpen rajtunk múlik, hogy mit választunk. És sokszor ugye az a bizonyos sokszor emlegetett pénzügyi kultúra hiánya, tehát nem biztos, hogy például a bankunkat az alapján kell megválasztani, hogy hol tudunk jól parkolni autóval. És sajnos még az emberekben élnek olyan fajta szokások, megrögzöttségek, amelyek miatt nem figyelnek Ma oda már könnyű átmenni kellőképpen. egyik bankból a másikba? Nagyon könnyű. Gyakorlatilag fél percig tart. Igen. De ez csak egy fejezet a hétből, ugye, ami a bankokról szól, és emellett számtalan más apróság van, amiről nem is gondolnánk, hogy ez pénzt visz, vagy adott esetben pénz hozhat. Tehát és itt kanyarodnék vissza az első kérdéshez, hogy a legtöbb embert szerintem nem az égeti, és nem az érdekli a mai időszakban, hogy hogyan lehet egy még nagyobb autót, egy még drágább öltönyt, vagy bármi hasonlót megszerezni, hanem az, hogy hogyan tudja túlélni azokat a gazdasági változásokat, ami az elmúlt napokban, hetekben is rendkívül aktív volt. Tehát az, hogy egy árfolyam elmozdulás napon belül is pár forint, vagy pár 10 forint is lehet, az a devizahiteleknél az több 10 000 forintot jelent egy átlagos háztartásban. De ezeket a dolgokat kell kivédeni először, miután tovább lépünk és elkezdjük az életszínvonalunkat De növelni. hát hogy tudja kivédeni, ha már benne van? Konvertálja a hitelét? Nem tudja. Nem tudja, vannak erre különböző technikák, amire gondolom a műsoridő szűkös lenne, hogy megbeszéljük, de rengeteg olyan technika van, amivel az árfolyam elmozdulásokat, rengeteg olyan technika van, amivel a nem várt helyzeteket ki lehet védeni. Nagyon egyszerű módja van, pénz kell mindegyikhez. Bármit, ha biztosan akarjuk magunkat érezni a pénzügyek terén, akkor pénz kell a háttérben, hogy ezt meg tudjuk tenni, tehát pénzt kell csinálnunk, ezt vagy munkát vállalunk, vagy dolgoztatjuk a pénzünket és kicsit megtakarítunk, vagy amit ön is említett egyébként, ez a könyv háttéren és az ajánlásban benne vagy a gazdag emberek sajátja az, hogy többet keresnek, mint amennyit költenek, tehát ez egy nagyon jó módszer. Azt hittem, hogy én találtam. Ezt bizony már megtalálták, csak az van, hogy kevesen alkalmazzák. És hát említsük meg azt is, Nálunk hogy... fordítva van, nálunk az emberek el vannak adósodva. Nem is kicsit. De részben azért van, mert ugye azelőtt nem lehetett semmit kapni, valamik, és még benne van ez a fejünkben. Még azoknak a fejében is, akik utóbb születtek. És benne van, hogy nézd oda, micsoda kínálat, és van rá hitel, és akkor... Igen, és micsoda autó, és micsoda öltöny, és micsoda minden más. Ezek benne vannak, igen, ezen kell változtatni, és kicsit a kapcsolókat átállítani a fejekben, hogy nem ez számít legfőképp. És említsük meg azt is, hogy egy átgondolt pénzügyi stratégiával mindezek a csapdahelyzetek elkerülhetők. Tehát a legjobb helyzetben a fiatalok vannak, akik ha olvasnak szakirodalmat, akár ezt a könyvet is, akkor kapnak egy olyan indítatást, egy olyan gondolatmenetet, amivel már fel tudnak készülni ilyen helyzetekre. Jó, hát ez óriás, és nem lehet ezt a könyvet valahol olcsóban is megkapni, hogy elkezdjem a spórolást? Mondok egy nagyon jó módszert. Vagy egy másikat, ami olcsó. De a www.csináljunk-pénzt.hu, mint a könyvnek is a címe, ugye a Csináljunk pénzt, ott meg lehet rendelni kedvezménnyel, egy 10% kedvezmény, tehát mindjárt pénzt tudtunk csinálni, 10% kedvezménnyel a listára alatt meg lehet már kapni. De biztosan egy másik, ami ugyanezt tudja, és sokkal olcsóbb, nem? Azt nézzék meg, hallgassanak az ő tanácsuk, és nézzék meg, hát a legjobb és olcsóbb. Egy picivel sikerül. Köszönöm szépen.